Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Demko Attila, a Matthias Corvinus Kollégium geopolitikai műhelyének vezetője. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Az Európai Unió megnyitja a csatlakozási tárgyalásokat Ukrajnával és Moldovával. Az Európai Tanács elnöke jelentette ezt be. Ez egy egyhangú döntés volt Orbán Viktor magyar miniszterelnök távollétében. Ukrajnában ennek milyen hatása lehet? Mindenképpen hangulatjavító hatású, hiszen az utóbbi hetek, hónapok nem az ukrán sikerekről szóltak. Elfogyott az a bizalom, vagy legalábbis lecsökkent az a bizalom, ami eddig nagyon erőteljesen megvolt, hogy Ukrajna megnyerheti ezt a háborút. Tehát ebben a nagyon szürke és sötét időszakban, ami Kijevben most van, ez mindenképpen egy jó hír, és ezt el tudja adni az ukrán kormányzat, mint egy nagy előrelépést. Valóságban persze egy nagyon hosszú folyamat kezdődött csak most meg. De az ukrán emberek azok akarnak az Európai Unió tagja lenni? Én azt gondolom, hogy a mai adatok azt mutatják, hogy igen. Ez egy hosszabb folyamat volt egyébként, tehát Ukrajna nem úgy indult a 2000-es években, hogy nagyon Európa vagy a NATO felé akarna menni. A NATO csak a 2014-es orosz első agresszió után lett népszerűbb, tehát addig nagyon népszerűtlen volt, 20-30% támogatta, de ma már ez megváltozott. Egyrészt ugye a második orosz agresszió azért sokat változtatott ezen, meglátják is az ukránok, hogy Európában azért jobb az élet sokkal, mint Ukrajnában. De az Európai Uniós tagságtól várnak egy katonai védelmet Oroszország ellen. Az Európai Uniónak semmije nincs, amivel katonai védelmet tudna adni bárki ellen. Ez így van. Nem hiszem, tehát azok, akik értik ezt, tudják, hogy egyrészt ez nem fog addig bekövetkezni, amíg egy éles háború van Oroszországgal. Tehát az Európai Unió addig biztos, hogy nem fogja fölvenni Ukrajnát, amíg legalább már egy jó ideje befagyott konfliktus nem lesz. Hogyha megnézzük a ciprusi példát, amit mindig felhoznak, azért az éles harcoknak a lezárulása után évtizedek teltek el, mire Ciprus ugye Európai Uniós tag lett. Tehát ez nagyon a messzi jövőben van. Ugye szerintem egy ilyen háborús helyzetben és egy ilyen rossz helyzetben, mint amiben ma Ukrajna van, amiben az emberek vannak, amikor bármikor kialudhat a villany, amikor bármikor leállhat a fűtés egy orosz támadás után, nem hiszem, hogy a racionalitás az úr, a remény az úr, illetve az, hogy az Európai Unió talán segít, pénzt ad, fegyvert ad, és egy nap talán tagok lehetünk, és különösen Nyugat-Ukrajnában ez azt is jelenti, hogy Oroszországnak végképp nem lesz esélye soha az Ukrajna feletti teljes uralom átvételére, amit ugye Oroszország valószínűleg megcélzott. Kelet-Ukrajnában ez eddig nem volt akkor nagy probléma, de nyilván ott is, ahogy mondtam, az előbb változott azért az attitűd Oroszországgal kapcsolatban. Oroszországnak mit jelent a csatlakozási tárgyalások megkezdésének lehetősége? Ez érdekli őket? Nem ellenezték soha, csak a NATO tagságokat. Nem hiszem, hogy foglalkoznak vele, és nem is nagyon úgy tűnik, hogy komolyan reagáltak volna erre. Oroszország most katonai győzelemben gondolkodik Ukrajna fölött. Erről beszélt Vladimir Putyin is, szóban se hozta az Európai Uniót. Odesszáról beszélt, mint orosz városról. Az oroszok pontosan tudják, hogy ez évtizedek múlva lehet realitás. Tehát ez nem azt, hogy megkezdődnek a tárgyalások, ez nem azt jelenti, hogy 5 éven belül Ukrajna tag lehet, vagy 10 éven belül. Ez nem erről szól. Ez most egy adott pillanatban Ukrajna számára egy pozitív hír, de az oroszok pontosan tudják, hogy ez nem jelent semmiféle stratégiai változást Ukrajna támogatásában. Az Európai Unió, ahogy ön is mondta, ráadásul katonailag már nem is tudja úgy támogatni Ukrajnát, ami akár a fennmaradáshoz elég lenne, tehát ez az USA kell. Tehát szerintem az oroszok pontosan bemérték, beárazták az Európai Uniót, az Európai Unió egy olyan hely, ahol pénz még van, de fegyver meg erő nincsen, tehát nem gondolom azt, hogy álmatlan éjszakái vannak ettől Vladimir Putyinnak. Milyen állapotban lehet most Ukrajna háborúban álló ország egyáltalán? Mihez lehet mérni az állapotát, az állapot romlását? Kezdjük azzal, hogy Ukrajna Európa legszegényebb országa volt a második orosz agresszió előtt is, tehát 2022 előtt is. Moldovával egyébként egy súlycsoportban, tehát Albánia már jóval fejlettebb volt Ukrajnánál. Én mind a 3 országot bejártam, elég jól ismerem, és ez már látható is. Az albán elhúzás, az albán fejlődés. Moldova is rendkívül szegény egyébként, tehát itt nagyjából tényleg egy szinten voltak, és hát ehhez képest mérjük. Volt egy olyan nagyjából 35-37 milliós Ukrajna,
a 2022. február 24 előtt, most van egy 30 millió alatti lakosság Ukrajna, volt egy, nem tudom a pontos adatot, de nagyjából 10.000-12.000 dollár per fő PPP-s, tehát vásárlóerőparitású GDP-je, mondjuk a magyar az 43 vagy 44 ezer, tehát ehhez számoljuk, hogy négyszerese. Volt egy rendkívül rossz úthálózata, volt egy rendkívül rosszul működő kormányzati rendszere, egy rendkívül megosztott társadalma, tehát ugye Zelenszkinek a támogatottsága 10 akárhány százalékon állt a háború előtt, tehát innen kezdődött, utána nyilván a háború első időszaka az ukrán sikerek időszaka volt, Kijev védelme, Harkivi offenzíva, ami egy jelentős ukrán siker volt, ugye Hersonnak a visszafoglalása, tehát akkor volt egy felfelé menő szakasz, egy hit a közvélemény, amikor 90% bízott a győzelemben, most ez fokozatosan erodálódik, látható a Zelenszky pártjának is a gyengülése, tehát már magában abban is látható, hogy vannak képviselők, akik egyszerűen felállnak és elmennek a népszolgájától, tehát látható egy jelentős sötétülése, hogy úgy mondjam, a jövőnek az ukrán átlagemberek szemében is, de az ukrán politikusok szemében is. Egy jelentés szerint 7-ből 4 területet lezártnak lehet tekinteni. A kisebbségvédelmet, a korrupciót, meg az oligarcha ellenes intézkedéseket nem. A kisebbségvédelemben mit kell még csinálnia Ukrajnának? Nemrég módosítottak egy törvényt, amit Magyarország is követelt módosítani. Ez például elég? Ezért nem láttam a módosításokat, nem tartózkodtam az elmúlt hetekben Magyarországon, kaptam egy anyagot erről. A magyar kisebbség ebbe megosztott, én úgy látom. Tehát vannak, akik ezt már elfogadnák, vannak, akik még úgy érzik, hogy ez a 2014-es állapotot nem éri el. De szövegszerűen én nem ismerem a tervezetet, tehát egy összehasonlítás kéne pontosan az előző tervezethez, vagy az előző törvénykezéshez képest. Az biztos, hogy Ukrajna tett előrelépéseket ezen a területen, méghozzá pont azért, mert nem csak Magyarország, hanem a Velencei Bizottság meg az Európai Unió is jelezte, hogy ez nem jó. Tehát egyébként ez ennek az elfogadása, hogy Magyarországnak meg a magyar közösségnek igaza volt, amikor panaszt tett ebbe az ügyben. Most az, hogy ez elégséges, amit én hallok, de mondom, nem tudom ezt tehát 100%-ra, hogy azért még nem tartunk ott, hogy a 2014-es, tehát a Majdan előtti állapotban, a Majdan után kezdett romlani a helyzet minden tekintetben, elérte a magyar közösség, de nyilván vannak olyanok, akik úgy érzik, hogy ezek mégiscsak jelentős eredmények a magyar közösségen belül. Tehát megosztott a kép, szerintem ezt vizsgálni kell, illetve még vannak jogi kérdések is, hogy a bizottsági üléseken is, mert elfogadnak egy törvényt, ha jól tudom, a bizottságnak is meg kell vitatni az adott bizottságnak a radában, ha ez nem történik meg, akkor lehet, hogy alkotmányellenes a törvény, és akkor hiába fogadták el, meg lehet óvni a törvényt. Ugye ez történt a 2012-es nyelvtörvénnyel is, hogy úgymond az nem legálisan lett elfogadva, tehát itt azért vannak jogi kérdések is, és azt is látni kell, hogy a bizalom azért jelentősen megrendült a magyar közösség, illetve Kijev és Budapest között a 2014 utáni események miatt, és ez bizony Ukrajna kezdte el. Tehát a törvénykezést, a negatív törvénykezést, azt Ukrajna kezdte el, a kisebbségek megnyilvánulását. Most mondom, egy jó úton szerintem elindult Ukrajna. Nekem az az érzésem, hogy nem jó indulatból, hanem a kényszer hatására. Az, hogy ez elége, vagy elértük-e azt a pontot, amikor már nincs jogfosztás a korábbi állapothoz képest, azt én most nem tudom megmondani. A korrupció elleni harcot Ukrajnában hogy kell elképzelni? Nyilván háborúban van háborús korrupció, de egyébként milyen az ukrán korrupció jellege? Magyarországon ezt fel se tudjuk fogni. Tehát azért tehát a napi életben jelentkezik gyakorlatilag mindenben. Minden megvehető, minden megfizethető. Magyarországra jött ukrán ismerős mesélte, hogy meglepődnek itt az ukránok, hogy nem lehet a rendőrt csak úgy megvenni, egy parkolást nem lehet csak úgy elintézni, hanem be kell fizetni a bírságot. Ott kialakultak már olyan rendszerek, hogy főleg a befolyásosoknak szinte mindent lehet. Tehát amikor mi felháborodunk egy parkoláson, hogy ki hogy parkolt, hát ezek a nevetséges tizedrangú ügyek. Tehát hogyha épít egy házat az természetvédelmi területre, meg lehet venni a természetvédelmi területnek az árát, hogy mennyi. Ugye most láthattuk, most a háborús helyzetre kérdezett rá, láthattuk, hogy a gazdagok megveszik azt, hogy ne kelljen a gyerekeiknek vagy maguknak bemennie a hadseregbe, és ez is egyébként nagy feszültséget kelt az ukrán társadalomban belül, hogy a szegények halnak, a gazdagok meg jól élnek.
Sőt, vannak olyan adatok, ami nagyon érdekes, hogy az ilyen különleges rendszámoknak a vásárlása mennyivel megnőtt, mennyi luxusautót hoznak be. Tehát van egy gazdag réteg, aki még profitálni is tudott a háborúból, és nyilván ennek köze van ahhoz az alapvetően korrupt rendszernek, ami Ukrajnában van. Tehát mondom, a napi életben érezhető Ukrajnában ez. Magyarországon nem hiszem, hogy már meg lehet azt tenni, hogy egy rendőrnek odaadunk egy 20 000-est, és azt gondoljuk, hogy ezt simán meg fogjuk úszni. De nem csak erről van szó, tehát az élet szinte minden területén, amennyire hallom. Tehát ezt hozzá kell tenni, hogy nekem rossz tapasztalatom, nagyon sokszor jártam Ukrajnában, nekem személyesen rossz tapasztalatom nem volt. Állami korrupció, ilyen fogalom az Ukrajnában létezik, amikor az állam valami kedvezményezett javára hajlítja a jogszabályokat, a törvényt? Vagy ez nem korrupció, mert ez egy legális dolog, hát törvényt szerintem ez alap, tehát, de azt azért látni kell, hogy Zelenszky egy saját hatalmi központot kezdett el képíteni, tehát például egyes oligarchák ellen kifejezetten fellépett. De korábban ez nagyon is jellemző volt, hogy az oligarchák belenyúltak a törvénykezésbe, belenyúltak a bíráskodásba, tehát így Ukrajna bizonyos értelemben azt szoktam mondani, hogy a korábbi időszakban egy kicsit olyan volt, mint a Árpád-ház bukása után Magyarország, hogy voltak bizonyos régiók nagyurakkal, akik félig meddig függetlenek voltak az államtól, vagy Odessa, mint város, nagyon más volt, mint Ukrajna többi része, másként működtek a dolgok, az például a korrupciónak, meg a csempészetnek az egyik melegágya ez a város, amire most az oroszok, vagy az orosz elnök kifejezte az igényét, de ugyanígy, tehát megvoltak az egyes klánok, és azok a klánok a saját területeken belül kvázi állami funkciókat is tudtak véghez vinni, tehát a rendőrség a kezükbe volt, bíróság a kezükbe volt. Ezzel ellen Zelenszky fellépett, de főleg azért, mert a saját hatalmi központját is próbálta építeni, illetve az amerikaiak meg a nyugatiak is kérték tőle, tehát hogy lépjen fel az oligarchákkal szemben. Egyébként ebből most egy komoly feszültség van, tehát az oligarchák megérezték most a vérszagot, tehát hogy Zelenszky gyengül, és most azért lehet látni, hogy elkezdték Zelenszkynek az aláásását. Egyébként a Majdanban is részt vettek, tehát Magyarországon meg nyugaton ilyen teljes lila elképzelőköd van ezzel kapcsolatban, mi volt a Majdan. Hát a Majdan mögött jelentős részben az oligarchák álltak. Ez nem azt mondom, hogy nem volt egy demokratikus forradalom, vagy nem volt ennek, tehát nem volt egy jelentős fiatalok által támogatott réteg, aki azt mondta, hogy menjünk Európa felé. De hát a Majdannak az egyik fő oka az volt, hogy az oligarchai rétegnek, egy nagyon komoly oligarchai rétegnek elege volt Janukovics elnökből, mert ő is nyúlta le a vagyontárgyakat. És most ugyanez a feszültség van megint, hogy Zelenszkyt érzik úgy, hogy túlhatalma van, és ők veszélybe vannak. Tehát sok mindent nem látunk Ukrajnáról a nyugati közbeszédben, ami egyébként valóság. Tehát ez az ország nagyon másként működik, meg nagyon másként épül fel, mint az európai országok túlnyomó többsége. De hogyan képzelik az oligarcha ellenes intézkedéseket? A rendőrség menjen ki azokhoz, akikre valaki rámondja, hogy az az oligarcha? Tehát ez az előző nap még vállalkozó volt, és van egy acélgyára. Megtörtént Kolomoyszkyjal, aki a rossz nyelvek szerint ugye Zelenszkynek a fő támogatója volt a választásokon, ugye az előző választásokon, egy nyeprói oligarcha saját magánhadsereggel, tehát, és ugye az amerikaiak rászálltak Kolomoyszkyjra, és bizony ott házkutatások voltak, tehát de másoknál is. Van, aki nagyon sokan elhagyták az országot, tehát Tel Avivba, Bécsbe, itt-ott vannak most az ukrán oligarchák, és onnan támadják Zelenszkyt. Amikor elindulnak a csatlakozási tárgyalások, akkor olyan kérdések belekerülnek, hogy mondjuk a földet, annak a hasznát ki fogja húzni. Hát a támadás annak idején azért is indult, hogy az a föld, a rendkívül jó ukrán föld, az kié legyen. Én nem hiszem, hogy az orosz támadásnak köze van az ukrán fekete földekhez, tehát ez egy nagyobb stratégiai gondolat volt, ugye az orosz világ gondolata. Oroszországnak van rengeteg földje, és egy mezőgazdasági szuperhatalom már lett egyébként az elmúlt évtizedekben. Míg a Szovjetunió ugye importra szorult, Oroszország egy mezőgazdasági szuperhatalommal, egyik legnagyobb búzaexportőr. Ugye a 14-es szankciókat az oroszok egyébként kihasználták arra, hogy kiebrudalják a mezőgazdaság nagy részéből a nyugatiakat, és tényleg önellátó lett. Jó, vannak olyan területek, mondjuk most a csirke, meg a tojás, amivel baj van, tehát nem, de az oroszok ebben nem szorulnak Ukrajna fekete földjeire. Nem tudom, hogy ez hogy fog végbe menni. Az biztos, hogy ugye sokan béreltek nagy területeket
Ukrajnában, tehát ez nem titok, mert egy tényleg nagyon jó földek, és két dolgot kell látni, és mondom, ez csak saját tapasztalatért nem mentem ebbe bele kutatói szinten, de ami Ukrajnában egészen elképesztő, az a méret. Tehát amikor egy órán keresztül megy az ember a földek között, és nincs egy falu, és az a falu is gyakorlatilag, ami a következő falu, az kihalt, akkor lehet látni, hogy itt az a mezőgazdaság, amit Európába viszünk, hát nagyon sokkal nagyobb léptékben lehet mezőgazdaságot csinálni, hiszen ma már automatizálni lehet gyakorlatilag a traktoroktól kezdve mindent, még ember se kell hozzá, és 100 000 hektárokon lehet majd Ukrajnában földet művelni, hogyha ezt nagy nyugati cégek vagy államok megszerzik, akkor nyilván ebből lehet nagyon nagy profitot behozni, de most egyelőre szerintem ez nem kérdés, hiszen Ukrajna jelentős része, és pont az a zóna, ami mezőgazdaságilag értékes háborús terület, nagyon sok az akna, tehát én ebben nem látnék most olyan nagy potenciált, mert pontosan úgy, hogy Ukrajna sem, tehát én nem érzem azt, hogy Ukrajna a gazdasági szerepe miatt lenne itt orosz vagy nyugati részről ennyire fontos, hanem egész egyszerűen geopolitikai, meg tudati, tehát az orosz saját belső nagyhatalmi tudat szempontjából fontos ez számukra. Az más kérdés, hogy mondom, nem jelentéktelen, tehát egy nagyon fontos mezőgazdasági termelő ország, de amint láthatjuk, Ukrajna kikerült a rendszerben, és azt hittem egyébként, hogy sokkal nagyobb lesz a globális élelmiszerárakra és a globális akár éhezésre is az ukrán export csökkenésének a hatása, és látjuk, hogy valahogy tudta a világ ezt helyettesíteni. Nyilván nem jó ez, hogy Ukrajna kiesett ekkora mértékben, de nem érzem, hogy ez lenne a lényeg itt. 2023-ra a front befagyott Ukrajnában. Mit vár 2024-ben? Közelebb mennek az oroszok az eredeti geopolitikai elképzeléseikhez? Én a háború elejétől kezdve abban hiszek, bár nyilván tévedtem már magával a háborúval kapcsolatban, és hogy Oroszország stratégiailag ezt nem tudja megnyerni. Tehát az a geopolitikai elképzelés, ami Oroszországnak volt, szerintem, hogy Kijevet tényleg viszonylag rövid időn belül leveszik Zelenszkijt, és lesz egy olyan kormányzat, ami megállítja Ukrajna nyugat felé haladását, és egy belorusz modell alapján valamilyen szinten besorolódik Oroszország alá, tehát szerintem ez a rész nem lesz 2024-ben se, tehát nem tudja egész Ukrajnát Oroszország elfoglalni, viszont a taktikai győzelem egyre valószínűbb Oroszország részére. Tehát ezt mindenképpen azt kell látni, hogy a taktikai győzelem az nem jelent stratégiai győzelmet, hiszen Ukrajna nagy része nem kerül akkor se orosz befolyás alá. De az biztos, hogy katonailag Ukrajna szerintem nyáron elérte a csúcsot, tehát ameddig el tudott jutni, eljutott. Oroszország most már nagyjából annyi katonával rendelkezik a fronton, mint Ukrajna. Háború első pillanatától kezdve egészen talán a mostani hetekig, hónapokig, tehát eddig az őszig, télig az oroszok létszámhátrányban voltak. Ezt mindig elfelejtjük. De most olyan 600-600 000 katona nézhet szembe ezen az 1200 kilométeres fronton, az oroszok 150 000 emberrel kezdték ezt el, egy nagyobb ukrán hadsereggel szemben. Nem is csoda egyébként, hogy nem sikerült nekik ez a művelet. Ugye persze nem is katonai művelet volt, hanem egy hibrid hírszerzési, befolyásolási művelethoz kapcsolódott egy katonai művelet. De a lényeg az, hogy nagyon változnak az erőviszonyok. Tehát az a dolog, amit az ukrán mozgósítás jelentett, és ami az orosz vereségekhez vezetett, ugye Kijev az más, mert Kijevbe felkészületlenül próbáltak bemenni rossz logisztikával, kevés emberrel, de a herszoni meg a harkovi vereségekhez az vezetett, hogy ukránok mozgósítottak, és tömegben jóval nagyobbak lettek, meg a beérkező nyugati fegyverek minősége is jobb, főleg a tüzérségé, mint az oroszoké. De most ott tartunk, hogy létszámba kiegyenlítődik a két oldal, a drónok mennyisége és minőségében az oroszok már túlerőben vannak, ez se volt meg az elején. Harckocsikban az elejétől kezdve több volt, tüzérségi eszközben több van, az oroszoknak azért minőségben még mindig nem érték, tehát egy nyugati tüzérségi eszköz pontosabb általában, mint egy orosz, viszont van lőszerük. Tehát a világ legjobb tüzérségi rendszere se ér túl sokat, hogyha mondjuk 3 tudnak lőni vele naponta. Mert nincs lőszer, nincs elég lőszer. Mit jelent a taktikai győzelem Oroszország számára? Hogy fog kinézni a térkép? Hát azt jelenti, hogy Ukrajna valamekkora részét, ha nem is de jure, de facto Oroszország elcsatolja. Ugye történt egy formális aktus, a 4 megye elcsatolása, ugye Krímről már korábban,
Volt ugye ez a népszavazás, ami sok minden volt, csak népszavazás nem. Tehát az oroszok errefele, tehát én nem látom azt, hogy a Donbass bevételen nélkül ők be tudják ezt fejezni. Mit jelent ez? Kerül, amiben kerül, ha az lesz az az ára, hogy lerombolják az utolsó lakótelepig, akkor lerombolják Kramatorszkot és Szlavjanszkot, de beveszik ezzel a Donbaszt, és utána majd meglátjuk, hogy neki tudnak-e menni mondjuk Zaporizsjének, ami ezért egy nagyságrendel nagyobb város, mint Szlavjanszk és Kramatorszk. De Ukrajnát, hogyha most a 2024-ről beszélek, ugye, ha 23-at nézzük, akkor gyakorlatilag ez egy felőrlő attriciós háború volt. Ugye nyugaton ez a kicsit rózsaszín gondolkodás, az hát igen, az attrició majd Ukrajnának kedvez, mert sokkal több orosz hal meg, tehát nem látjuk. Nem látjuk se az eszközveszteségekben, persze vannak olyan pontok, ahol sokkal több orosz hal meg, mint mondjuk Avdijivkai támadó művelet most, vagy valószínűleg Bakhmutnál is több orosz halt meg. Más kérdés, hogy kik. Tehát mondjuk az, hogy a bűnözői réteg pusztul el, vagy egy családapa, az nem teljesen ugyanaz, és az ukrán oldalon a családapák haltak meg. Tehát ez az attrició, ez a felőrlés, ez megtörtént 23-ban, és ez folytatódni fog valószínűleg 24-ben is, és nem úgy, ahogy mondom, a nyugati elképzelések voltak, hogy mondjuk 5-ször annyi orosz hal meg, hanem nagyon közel a paritáshoz. Persze, amikor orosz támadások vannak, ez felmehet akár 3-4-szeres orosz veszteségre is, csak az oroszok ezt elbírják. Míg az ukránok nem, az pedig más kérdés, mindig szoktam mondani, hogy amit a művelet elején van, mondjuk Avdijivkánál elmondhatjuk, hogy nagyon nagyok az orosz veszteségek, az a művelet első szakaszában, de hogyha bekerítik a várost, vagy ha nagyon rossz körülmények között, tehát mondjuk nem betonutakon, hanem mondjuk futva a sárba kell elmenekülnie, több ezer katonának a vidéket védik, akkor bizony nagy mészárlás lehet a vége. És akkor kiegyenlítődhet az első szakaszban, a támadó szakaszban nagy veszteségeket szenvedő oroszok, lehet, hogy nagyon nagy veszteségeket mérnek az ukránokra. Tehát ez nem így működik, hogy végig jóval nagyobbak lesznek az orosz veszteségek. Tehát mondani akarok ezzel az, hogy az a felőrlés, ami a nagyobb ország tud egy kisebb országgal csinálni, az folytatódni fog 24-ben is, ráadásul úgy, hogy Ukrajna láthatóan Európától már nem tud elég fegyvert kapni, a megsemmisült fegyverek helyett, az amerikaiak meg nem biztos, hogy adnak. Na most ez nem egy túl jó kép Ukrajna számára. Persze változhat az amerikai álláspont, én nem azt mondom, hogy nem változhat. Most voltam Washingtonban, hát nem ez a legfontosabb mondjuk a republikánusok egy jelentős részének, hanem a mexikói körül kialakult helyzet, a mexikói határ, de még a Pentagonban is egyre inkább mondjuk Jement nézik, hogy Jemennel mit kellene kezdeni, mert ugye az a tengerhajózást veszélyezteti, amit a jemeniek csinálnak. Tehát nagyon sok a válság. Tehát Ukrajna számára nem jó sem a katonai helyzet, tehát magán a területen, sem a stratégiai helyzet. De bocsánat, még a taktikai győzelemre, mert még annyit mondjak, hogy a területszerzés az mindenképpen meg az, hogyha valaki területen belül marad, aki a csata helyszínén marad, általában az a győztes, ugye a történelmet nézzük. Az oroszok maradnak ilyen értelemben valószínűleg a végén a csata helyszínén, tehát nem kell elhagyniuk a területet, de egy csatát úgy is lehet nyerni, hogy piroszi győzelem legyen. Ugye, hogyha nézzük a dél-itáliai háborúkat, még talán a Pun háborúk előtt, akkor nyertek, de azért, hogyha a világ nagy képét nézzük, tehát a globális képet nézzük, Oroszország ezzel nem fog erősödni. Ugyanis az a stratégiai győzelem, ha erősödik egy ország. Mi mutatná Oroszország erősödését? Szerintem Oroszország akkor járt volna jól, hogyha nem ezekkel a saját szempontjából nem ezekkel a módszerekkel próbálkozik Ukrajna kvázi az orosz érdek belül tartására, hanem sokkal finomabb módszerekkel. Ez a hajó elment. Tehát Oroszországnak itt marad ez a nyílt seb, amiben erőforrásokat kell rakni, arról nem is beszél, hogy rengeteg erőforrást vesztett eddig. Tehát azért a különleges műveleti katonáknak, légideszant katonáknak, azok nem 1-2 év alatt pótolhatók, akik elvesztek. Az eszközök egy jelentős része is elveszett, a modern eszközök egy jelentős része is elveszett, ami 5-10 év, mire az orosz hadipar, bár felfutott az orosz hadipar, tehát alábecsültük az oroszokat, de akkor is időbe telik, tehát ez mindenképpen a negatív, ez a veszteség rovatban van. De szerintem a legnagyobb része a veszteség rovatnak az, hogy bár igaz ugyan, hogy a technológiai szankciókat is sikerül valamilyen mértékben megkerülni, de az a pénz, amit Oroszország erre a háborúra elköltött,
és itt hatalmas összegek, sok 100 milliárd dollárról van szó már most, meg az a megsemmisült eszközállomány, meg az egyébként az a tüzérségi lőszerállomány, amit felhasználtak, azt megint csak egy évtizedes történet visszapótolni, az nem fog már visszajönni. És az oroszoknak szerintem minden olaj meg gáz termelése épülő országnak a következő 10-20 évbe kell egy új modellt kialakítania, hiszen 20 év múlva az olaj meg a gáz már nem fog annyit érni, mint most. Tehát én ilyen értelemben látom ezt Oroszország számára egy stratégiai vereségnek, hogy használhatta volna is ezeket a hatalmas pénzeket a gazdasága átalakítására, egy modern Oroszország kialakítására, ehelyett belement egy háborúba, amit teljesen nem is tud megnyerni, ahogy mondtam, taktikai győzelmet el tud érni, de teljesen nem tudja megnyerni, és az erőforrások erre még menni fognak. Tehát ki tudja, hogy a szankciók mikor érnek véget. Ugye megkerülték a szankciókat. Na de milyen áron? Tehát amikor egy harmadik félnek adom el, mondjuk Kínának adok el valamit, és a kínaiak tudják, hogy Európának nem tudom eladni, akkor nyilván úgy fognak tárgyalni. Tehát az oroszoknak ez sokba kerül, vagy amikor az indiaiak rúpiával fizetnek az olajért, a rúpia nem biztos, hogy annyit ér, mint a dollár. De Oroszország akkor is ott fog maradni a helyén. A világ legnagyobb országa, nyersanyagban, népességben nagy. Ott lesz egy nyílt seb Ukrajna felé, de hát mégiscsak ott van a helyén, nem tudja kinövekedni? Szerintem tehát nézzük azt meg, hogy mi lehetett volna. Szerintem ennél Oroszország sokkal többet el tudott volna érni más eszközökkel. Ehhez képest mondom a stratégiai vereséget. Ez nem azt jelenti, hogy Oroszország nem lesz ott. Ez megint egy ilyen nyugati rózsaszín illúzió volt, hogy akkor Oroszország vereséget szenved, majd felbomlik. Most, mikor májusban voltam a Globsec-en, a 4. ilyen előadáson, ami a Oroszország felbomlásáról szólt, és halálkomolyan vitáztak erről, már tényleg majdnem felnevettem hangosan, hogy halálkomolyan azt gondolják, hogy ettől majd Oroszország darabokra szakad. Tehát nem, tehát ilyen nincs. Tehát Oroszország itt lesz, számolni is kell vele, még hozzá nagyon is számolni kell vele, mert nem biztos, hogy Amerika is itt lesz mondjuk 10 év múlva, és akkor viszont véget ér a kerítés, ami Európát eddig védte, mert Európa önmagában gyenge. Tehát, de ez megint nem jelenti azt, tehát ezek nagyon nüanszos dolgok, nem tudom, hogy el tudom-e itt magyarázni. Ahogy én látom, akkor se tette magának jót Oroszország, még akkor se, hogyha egy viszonylag nagy területet elcsator Ukrajnából, még akkor se, ha bizonyos területeken egyébként most a hadipar a modern eszközöket képes már előállítani, tehát például a drónok között egyértelműen nagyon úgy tűnik, hogy az orosz például öngyilkos drónok azok jobbak már, mint a nyugatiak, tehát a Lancet drón család, a elektronikai hadviselésben nagyon sokat fejlődött Oroszország, tehát fejlődik Oroszország ezzel a háborúval, csak hogyha ezt a háborút nem lépi meg, akkor valószínűleg még többet tudott volna egész gazdaságának az átalakításában elérni, és nem szorulna be Kína alá, meg bizonyos értelemben akár India alá is. Tehát az oroszoknak az a nagyhatalmi célja, hogy ők egy kvázi harmadik pólus legyenek, legalábbis Kína és az Egyesült Államokkal egy szemmagasságban tudjanak tárgyalni, szerintem ez szűnik meg, mert Kína alá szorulnak be ezzel a háborúval hosszabb távon. Ránk nézve, jelente fenyegetést egy ukrán háború utáni Oroszország? Nálunk már voltak 40 évig, azt tudjuk, hogy az milyen, az nem jó. Nem jó. Tehát az még nem járt Oroszországba, meg egyáltalán nem ismeri az orosz rendszert, aki bármilyen pozitívumot várna egy orosz uralta Európától, de erre esély sincs. Hiszen Oroszország Ukrajnát sem tudja teljesen legyőzni. Mi van, hogyha az amerikaiak kivonulnak? Emlékszem, amikor Németország először eszközöket szállított Ukrajnának, azok sisakok voltak. Ma jó, hogy nem kanálgépeket küldtek nekik. Szerintem küldtek azt is. De ma sincs sokkal több fegyverünk, amit oda tudnánk nekik adni. Európának mindenképpen saját lábra kell állnia. Tehát a nagy tanulsága ennek a háborúnak az, hogy nem ért véget a háború kora. Igenis, Európában is lehet két nagy ország között területszerző háborút vívni, tehát ez nem a balkáni országok, kis pármilliós balkáni országok háborúja, amíg ugye nyilván az uniós nagy országokat egy Szerbia nem tudta semmivel fenyegetni, meg most se tudja. Oroszország egy más tétel, de ha Európa magához tér, akkor nem kell tartanunk az oroszoktól, hiszen egy Lengyelország is megmutatja, bár lehet, hogy a tervezett lengyel haderő talán túl nagy az eltartó képességhez képest, tehát amit Lengyelország fent tud tartani, de azért, hogyha Németország magához térne, ha Franciaország
magához térne, akkor azért Németország meg Franciaország lakossága együtt az orosz lakosság. Csak ez a két európai központi hatalom nagyjából annyit tud lakosságban, mint Oroszország gazdaságban, meg sokkal többet. Tehát egész egyszerűen az európai gondolkodást kell átalakítani, és akkor ilyen értelemben nem lesz baj. Persze a nukleáris részt is erősíteni kell. Tehát a világ most elindult egy nukleáris fegyverkezés irányába is. Nagyon rosszak az irányok egyébként szinte minden területen. Ugye Kína épít egy nagyon nagy nukleáris erőt, és valószínűleg Európának is követnie kell ezt. Ugye egyetlen egy Európai Uniós nukleáris hatalom van, az Franciaország, de ha nagyon vad akarok lenni, akár lehetne egy közös európai nukleáris ütőerő, az előbb lehetne, mint egy valódi európai hadsereg, mert Európának is szüksége van a nukleáris védelműre, mert a 100%-ig nem lehet az USA-ba megbízni. Persze az USA a NATO-nak a szíve, de látjuk azt, hogy Washington nem ugyanaz a város, mint 20 éve volt. Nagyon mélyek a belső ellentétek, és a sok amerikainak nagyon elege van abból már, hogy pumpálják a pénzt a világba mindenfele háborúkba. Persze nyilván a katonai-ipari komplexumnak ez jó, de az átlag amerikai inkább hidakat, utakat szeretne, meg egy jó nagy falat Mexikó felé, hogy ne jöjjenek át évente milliók. De nem, most jött haza Amerikából, ahol republikánusokkal is, gondolom, tárgyaltak. Mit mondanak? Mit szeretnének? Falat, és utána Ukrajna támogatását? Vagy Ukrajna támogatását és falat? Tehát republikánusokkal én nem tárgyaltam, én think tankekkel tárgyaltam, persze, tehát ezek nem politikusok, ezek ugyanúgy egy kutatóintézeteknek a vezetői, vagy szakértői. Én egy Ukrajna panelen vettem részt, tehát én a politikusokkal nem szoktam tárgyalni, én nem ezen a szinten mozgok, én szakértőkkel beszélgetek, meg nyilván a régi ismerőseimmel, de ők mind kutatók vagy katonák. Ilyen háttérbeszélgetéseket leül az ember folytatni. De ők mondják, tehát mondom, én nem tudom, nem látom át, hogy mondjuk a kongresszusban a republikánusok mennyire megosztottak valójában, csak a híreket látom, de azok alapján mindenképpen nagyon megosztottak, és mindenképpen az amerikai társadalmat, inkább ezt mondanám, nem a politikusokat, az amerikai társadalom egyre kevésbé érdeklődik mondjuk az európai ügyek iránt, meg a világügyei iránt, és ez egy látható folyamat. Tehát nem Trump hozza ezt el, tehát ez egy teljes tévedés, hogy Trump hozza el az amerikai befelé fordulást. Az amerikaiak akarnak befelé fordulni, és ezért van Trumpnak, meg ezért van ezeknek a republikánus politikusoknak nagyobb ereje. De ők azt mondják, hogy első az otthon, meg a gazdaság. De tehát Make America Great Again, ugye fókuszáljunk Amerikára, legyünk megint mi a leggazdagabb, a legjobb, a legszebb, legyenek itt a gyárak, ne menjenek el Kínába, ne jöjjön be, ahogy mondtam, több millió ember. Tehát, egész jó a gazdaságuk a legutóbbi adatok szerint. Persze, de akkor is az amerikai középosztály úgy érzi, az egyik szakértő, most elmondok egy történetet, az egyik amerikai think tank szakértője, Kínáról is volt egy panel, és ott a saját történetét mondta el, hogy például a lánya meghalt 2 hónappal korábban fentanil, ha jól tudom, túladagolásban, tehát kábítószer túladagolásban. Az délről hozzák, terítik meg Kínában. Terítik meg Kínából, de nem is ez a lényeg, hogy Kína vagy nem, hanem az, hogy mi hozta el az amerikai középosztálynak ezt a kétségbeesését, az, hogy nem halad előre. Nem halad 1-ről a 2-re, tehát ugye amerikai állam évtizedeken át az volt, hogy minden egyes generáció jobban él. És ez most megállt. Tehát nagyon mély tudati, ugye ez az egyetemi botrány is nemrég volt, meg lehet látni, és egyébként kiplakátolva Washingtonban mondjuk gyakorlatilag pro-Hamas plakátokat a Fehérháztól meg a Kongresszustól pár 100 méterre, a Facebook oldalamra ki is raktam pár ilyet. Egészen megdöbbentő egyébként, hogy ez a narratíva, ez a magas értelmiségi körökben mennyire elterjedt, és ugye ebből volt is botrány, az egyik egyetemi vezetőnek le kellett mondani. Tehát ilyenekkel foglalkozik Amerika most, ezekkel a belső dolgokkal. Az nem kérdés, hogy Amerika katonailag a legerősebb hatalom a világon. Még. Vagy még 10 évig, vagy még 15 évig, sőt bizonyos területeken szerintem akár 2050-ig is. De az sem kérdés, hogy nem az a dinamikus, magabiztos ország, ami volt. Ugye az erőprojekcióhoz nem csak erő kell, hanem magabiztosság is, hogy igen, én ezt meg tudom lépni. Tehát az Egyesült Államok sok mindent meg tud lépni, sokkal erősebb Oroszországnál, csak az oroszokban megvan az a brutalitás, meg az a magabiztosság, ami egyébként, mint mutatja az ukrajnai háború, túlzott volt,
De az amerikaiak meg úgy érzik, hogy nem biztos, hogy meg tudjuk már ezeket lépni, mert vesztettünk Irakban, vesztettünk Afganisztánban. Ott mondjuk az oroszok is. Hát Afganisztánban mindenki veszített, bár szerintem legfőképp az afgánok maguk, de nyilván Afganisztán nem egy könnyű terep egyébként egy nagy hatalomnak se, meg különösebb geopolitikai értéke sincs egyébként, tehát nem azért mentek be Afganisztánba, mert geopolitikailag bármilyen szempontból értékes, hanem nyilván történt onnan egy esemény, ami negatívan jött ugye az Egyesült Államok számára, és azért is tudtak kimenni, mert nem a bányákért mentek be, meg nem a... Szóval ezeket az elméleteket igazából csak megmosolyogni lehet. A lényeg itt az, hogy Amerika változik, és Európának erre föl kell készülnie, és a fölkészülésnek az alapkérdése az, hogy építünk-e hadipart, építünk-e haderőt. Egyébként két ország épít hadipart, meg haderőt, Lengyelország, meg Magyarország a két fekete bárány kvázi Európában. Az összes többi csak beszél. Beszél és beszél. Méghozzá a nagyok is csak beszélnek. Egyébként megvan nyilván mindenkinek a maga problémája, mert Franciaország, aki egyébként bizonyos értelemben geopolitikai a legjózanabb ország Macron vezetésével Európában, akkor is a katonáit ott kell tartania a saját területén, több ezer katonát azért, hogy a saját utcáit felügyelje. Tehát azért Európában nagyon komoly problémák vannak, de ha összeszedjük magunkat, Oroszország azért egy nagyságrendel gyengébb ország, mint az Európai Unió együtt. Említette Franciaországot, mint az Unió egyetlen atomhatalmát. A franciák, ha jól tanultam, nem nagyon szokták átengedni az atomütőrejük feletti irányítást senkinek. Persze, még a tehát NATO-nak se. Ezért mondtam, hogy vadötlet, tehát nyilván bár a franciák mondogattak ilyeneket, hogy lehet Európának a védőernyője majd a francia atomütőerő, de nyilván Párizsba születne, hogyha mondjuk egy Visztula hídra rádobnak az oroszok egy 1,5 kilotonnás taktikai nukleáris töltetet, akkor Franciaország döntené el, hogyha mondjuk nem lenne az USA, hogy vajon lesz erre válasz. Tehát persze. Van elméleten, hogy hogyan terjedhettek el amerikai egyetemeken a Hamas párti tüntetések, miután a palesztin ügyet hosszú időre elfelejtették, vagy úgy tűnt, mintha elfelejtették volna. Ki szervezi? Hogy szervezik? Szerintem nem felejtették el, tehát van egy teljesen nyilvánvaló woke forradalom az USA-ban. Farid Zakariának van egy kiváló cikke, CNN egy nagyon befolyásos publicista, meg műsorvezető, és ami leírja, hogy történik ez. Úgyhogy tényleg nem számít már az érdem. Kicsit az történt, mint Magyarországon ugye az 50-es, 60-as években, hogy honnan jöttél. Nem az számít, hogy mit tudsz, hanem hogy munkás származású, vagy ugye az volt a legjobb, paraszt származású az már nem olyan jó, főleg hát a kulák az már rossz. Tehát képzeljük ezt el, amikor annak alapján válogatnak ki embereket egyetemi pozíciókra, hogy mit tudom én, megfelelően fekete, vagy megfelelően nő-e. Tehát ez egyszerűen őrület. De ugyanezt hallom Angliából is, tehát ez nem egy Magyarországon felfújt belpolitikai akármi. Tehát amikor kimegy az ember, ezzel szembesül, hogy gyakorlatilag azt látjuk, amit a évtizedekkel ezelőtti Magyarországon, hogy van egy ideológiai irány, és hogy fel kell emelni ezeket a rétegeket, és persze nyilván, tehát hogyha mi 50-es években gondolkodunk, persze, tehát az, hogy a munkások is legyenek orvosok, miért ne? Tehát, hogy nyissuk meg. Ebben van, tehát az alapgondolat nem rossz, hogy a társadalom minden rétege egyenlő esélyekkel induljon mondjuk az oktatás terén, mert nem egyenlőek voltak az esélyek, csak ez átesett már a ló túloldalára. Tehát én ezt látom, de nem vagyok a területnek a szakértője, igazából csak ezt érzem, amikor amerikaiakkal beszélgetek, hogy tele van már a hócipőjük nagyon sokaknak, olyanoknak is egyébként, akik nem ezek a kemény jobboldaliak, hanem a centrist, tehát Farid Zakariára nem lehet ezt ráfogni. Mindenki, akivel itt beszéltem, nyilván nem tehát most ezek biztonságpolitikai szakértők, a biztonságpolitikai szakértőknek, meg a katonáknak a nagy része az nem baloldali. Tehát ezzel nagy titkot nem árultam el szerintem, mert ez a gondolkodás valahogy nem a rózsaszín irányba viszi az embert, vagy azok, akik így gondolkodnak, nem biztonságpolitikusnak vagy katonának mennek el, de ők nagyon úgy látják, hogy Amerika ebben az irányba rossz irányba halad. Ha republikánus győzelem lesz bárkivel is a következő választáson, akkor fordulat várható mi szempontunkból az amerikai külpolitikában? Hátrébb lépnek például a NATO-ból a mi területeinkről? Vagy ez marad? Az érdekük mit kíván? Hát ugye én nem hiszem, hogy egy elnök önmagában meg tudja változtatni az amerikai külpolitikát, és éppen most született a kongresszusban egy döntés, hogy nem léptetheti ki az elnök a NATO-ból az USA-t. Tehát
keze meg van kötve, még ha Trump is lenne az elnöknek, meg nyilván nekünk ez nem lenne jó. Tehát nekünk, magyaroknak, lengyeleknek, de mindenkinek Európában azért egy valamilyen szintű európai-amerikai jelenlét jó, hiszen egyébként ezért tudtunk nem költeni a fegyverekre, mert az amerikaiak intéztek, persze az amerikaiak saját érdekeik szerint intézték a dolgokat, tehát ők nem egy jóságos télapó, aki csak hordja Európába a fegyvert. Hát ez is bonyolultabb ennél, tehát nem, de ettől függetlenül attól nem tartok, hogy nagyon rövid távon radikális változás lesz. Az más kérdés, hogy Ukrajna esetében lehet, hogy Ukrajna mit kap, mit nem kap. Ugye most a kongresszusi viták miatt egy ideig még valószínűleg nem fog kapni Ukrajna. Aztán, hogyha lenne egy új elnök, ugye az 25 már, tehát az 2025 az nem 24. Novemberben vannak a választások, de 25 elején áll fel, januárjában áll fel az adminisztráció. Utána nyilván Trump eleve azt mondta, hogy hogyha ő jönne vissza, hogy végre kedves európai barátaink, költsetek a saját védelmetekre, lehetőleg vegyetek amerikai fegyvert, ami egyébként meg is történik, tehát rengeteg európai ország kezdett amerikai fegyvert venni 2022. február 24-e után, vagy még több amerikai fegyvert vesznek, de nem látom ezt, hogy ez ennyire éles lenne, tehát én inkább azt gondolom, erről, amit mondtam, hogy lehet, hogy 10 év múlva Amerika nem lesz. Ez egy lassú folyamat, és nem radikális. Tehát nem azt jelenti, hogy teljesen kimennek, hanem más prioritások, belső prioritások, vagy Kína. Még ez egy dolog, amiről nem beszéltünk, tehát hogy nagyon erős a Kínára való fókuszálás, különösen a republikánusok körében. Tehát amíg Oroszországot elengednék sokan, és ugye ezek alapvetően egy háttérbeszélgetés sokkal cinikusabb, mint ami nyíltan megjelenik, elmondják, hogy Oroszország nem tényező nekünk. Nem, ez nincs szemmagasságban, de Kína igen. Ezért egyezünk ki az oroszokkal, nyilván akkor Ukrajnát elengedjük, hogy Kína ne tudja átvenni Oroszországot, hogy ne szoruljon be Kína alá Oroszország. Ezek teljesen gyakran hallható érvek. Az más kérdés, hogy nyíltan nem fogja elmondani. Tehát amikor egy plénum van, és 20 ember ott ül, nem fogja ezt elmondani, mert egyből rásütik a putyinista bélyeget, de pusztán, amikor a hatalmi realitásokat értékeli egy-egy ilyen elemző, akkor van, aki azt mondja, hogy most itt az ideje, hogy az oroszokkal megegyezzünk, hogy kihúzzuk a kínaiak alól őket. De változtat-e a geopolitikai gondolkodáson a szakértőkén az, hogy most már jó ideje tart Izrael háborúja Gázában egy terrortámadás után? Hát a nagy képben önmagában ez a gázai háború, ez önmagában nem egy nagyon jelentős háború. Tudati szinten viszont az. Főleg abban, hogy a nyugat mennyire elszigetelődött. Tehát ilyen értelemben van egy megdöbbenés nagyon sok helyen, hogy a világ nagy része az nem Izrael, meg nem a nyugati, bár a nyugati is belsőleg megosztott. Ugye képet vett át, hanem a gázaiak, illetve az oroszok nagyon erőteljesen nyomják ezt, hogy lássuk, mit csinálnak a nyugati fegyverek Gázába. Bezzeg, mi nem csinálunk ilyet, Ukrajnába pedig de ettől függetlenül önmagában a gázai háború nem fogja, tehát ez nem egy Tajvan, vagy nem egy Korea, vagy nem egy dél-kínai tenger stratégiai fontosságban, de ha átterjed a Perzső-öbölre, akkor az már más szint lenne, hiszen a Perzső-öböl az olaj, illetve gázkereskedelemnek az egyik fő útvonala. Tehát igazából ez a kérdés. De tudati PR narratívák háborúja szinten már most ez egy nagy nyugati veresség egyébként, hiszen a világ nagy részén azt látják, hogy amerikai fegyverekkel ölnek gyerekeket. Mondom, milyen plakátok vannak Washingtonban is, nem egy ilyen 2 éves palesztin kislány, hogy ezt az izraeliek megölték amerikai fegyverrel, vonjuk le ebből a következtetést. Arról szó sincs, hogy mi volt előtte, meg hogy mi a Hamasz valójában. Sőt, az egyik plakáton még valaki rá is írta, hogy ennyi áldozatról, meg ennyi gyerekhalottról még a Hamas saját minisztériuma se számol be, tehát még túlzóak is ezek a plakátok. De azért terjed ez a narratíva, mert van internet? És a korábbi háborúkban azért nem terjedt el ennyire a Hamas vagy a palesztinok narratívája, mert nem volt internet, csak tévé. Hát a tévék is nagyon sokat jelentenek. Ugye, hogyha az Al Jazeera-t nézi valaki, én az angol Al Jazeera-t nézem arab tudás hiányában, már régen egyébként az a napi kezdőprogram, hogy nem a CNN-nel kezdjek. Hát, hogyha azt nézi valaki, akkor felforra vére nyilván Izraellel meg a nyugattal szemben. Tehát maga a tévé is, de persze, tehát van rengeteg Telegram csatorna, Twitter csatorna, ahol pillanatok alatt, tehát megtörténik, van egy robbantás, mondjuk egy izraeli támadás nem jól sikerül, mert nyilván van ilyen
Nem gondolom, hogy az izraeliek célzottan ölnének polgári lakosságot, hiszen ez nekik nem jó, de biztos, hogy a Hamasz a polgári lakosságot ugye pajzsnak használja, és biztos, hogy nagyon sok ezer civil áldozat van, akiknek nem kellett volna, hogy meghalljon, és nagyon nagy részük gyerek, már csak azért is, mert a 50% 18 éven alatti, tehát elkerülhetetlen. És ezek megjelennek ezeken a csatornákon pillanatok alatt. Tehát történik valami, mondjuk van egy War Monitor nevű, szerintem libanoni a srác csatorna, hihetetlen gyorsasággal pakolja ki, hogy mi történt a gázai övezetben, mi történt a nyugati parton, sok 10 000-en, 100 000-en követik, és ugye Twitteren ráadásul baromi gyorsan el tud terjedni, hogyha elég durva az a videó, bár mondjuk a Twitter inkább tiltja, a Telegramon a legcsúnyább dolgok is fenn vannak. És persze, tehát van egy ilyen információs tér, amit már nem tud úgy meghatározni a nagy nyugati médiáknak a konglomerátuma, mint mondjuk a 80-as, 90-es években, amikor volt a CNN, gyakorlatilag a CNN volt a Sky News, most attól az Al Jazeera például, vagy a világ nagy részén azért még ott van a Russia Today. Tehát ez a nyugati információs monopólium, ami nagyon sokáig megvolt, ennek is vége van. Az ökölszabály, hogy az oroszoknak jó a gázai háború? Hát szerintem ez egyértelmű. Egyértelmű? Ez egyértelmű. Hát ez is megint a rózsaszín gondolkodás, hogy nem fog majd Gáza elvinni ugye az elején. Mert mindenki, ugye, gyakorlatilag Ukrajnából már nem reális helyzetértékelés van az európai, sem bizonyos magyar körökben, hanem ilyen vallás, hogy Ukrajnának győznie kell, stb. És nyilván ez egy olyan magas erkölcsi elvárás, hogy mondjuk az Izrael se vihet el ebből mondjuk fegyvert. Csak hogy az amerikaiak nem így gondolkodnak. Például belpolitikai szempontból Izrael sokkal fontosabb az Egyesült Államokban, mint Ukrajna. De miért? Az amerikai úgynevezett zsidó lobby miatt? Részben azért, de a republikán, de azért többet, itt a keresztény konzervatívok számára is Izrael egy ügy. Tehát a republikánus párt gerince számára egy nagyon fontos ügy, és ez nem egy mondva csinált valami, tehát nem azért mondják ezt, mert hogy Ukrajnával nem akarnak foglalkozni, hanem ez tényleg egy fontos ügy. És ugye látjuk most a szerződéseket, épp a kiváló Guardianbe olvastam valamelyik nap, hogy 44 000 120 mm-es lőszerről állapodnak, majd meg 14 000-et már leszállítottak, akkor mennek a 155 mm-es lőszerek is Izraelbe. Ez nem Ukrajnába fog menni. Mert ugyanis 2 lőszer nincs, tehát a nyugati liberális lapok írhatnak nagyon szép publicisztikákat, de ettől nem lesz lőszer. Tehát vannak bizonyos határok, és Izrael nyilván viszel amerikai erőforrásokat, ha pedig mondjuk Jemenben is háború lesz, az még több erőforrást vinne el, ha a Perzső-öbölben, az meg aztán végképp. De Amerikának nem végtelen az erőforrása? Vagy közel végtelen háborús eszközökből? Hát eszméletlen hadserege van. Gondolom a gyártókapacitása is ennek megfelelő. Amerika, ha jól tudom, nyilván ezek mind minősített adatok, de kb. 30 155 mm-es lőszer gyárt le per hó. Az mondjuk egy éves szinten 360 000, ha jól számolom. Azért ez nem egy olyan óriás tétel, amikor tehát a lőszer sok milliót használ fel az ukrajnai háború per év. Európában még ennél kevesebbet, tehát az 300 000 alatt van az éves lőszergyártás. Tehát mondom, itt elustult még Amerika is, ami Amerikának megvan, ami Európában nincs meg, a hatalmas mennyiségű eszköz. Tehát ott az Abramsekből még tényleg több ezer áll a sivatagban, 31-et adtak át, kérdés, hogy miért ennyit, de ugyanígy rengeteg tüzérségi eszköze van. Csak a tüzérségi eszközhöz is, meg az Abramshez is kell a kiképzett katona is például, kell a műszaki állománya, akik javítják, karbantartják. Tehát az egész sokkal bonyolultabb annál, mint ahogy itt elképzelik nagyon sokan, hogy az amerikaiak akár oda is tudnák adni. Tehát én is néha azt mondom, hogy miért nem adtak eleget, hát lehet, hogy azért, mert látták, hogy nem lesz Ukrajnában. Tehát Ukrajna nem is tudja felvenni ezt a mennyiségű eszközt, amit kapott, mert nem lesz elég műszaki személyzet, nem lesz elég lőszer hozzá, ugye nyugatról, ő maga meg nem tud termelni, tehát nagyon bonyolult dolgok ezek. Amerika nagyon erős, de nem végtelen az ereje, és mondom, a másik az, hogy nem egy szenárióra, nem egy forgatókönyvre kell készülni, hanem sokra. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Demko Attila, a Matthias Corvinus Kollégium geopolitikai műhelyének vezetője volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.